Miképpen erdélyi templomok falán freskók capatja, csonka-bonka festmény, kit már az Úr is régen elfelejtett, nem látogatja többé fürgefénnyel, olyak leszünk mi. Láthatatlanok, lappangva mészben, szétmaró időkben. Isten sem tudja, meg vagyunk-e még, s hogyan, miért. Hány vak réteg mögül várhatja ráncoknak hős föltámadását, mosolynak könnyű táncát, kérges orcán, ha meg vagyunk még, s meg nem rontatod. Olyak leszünk, mint megkopott legendák, mártírok, szentek, üdvözült pogányok, és poklok, mennyek, végítéletek, és Krisztusos képeknek roncsai, olyak leszünk csak, részletek. Nem kisdetek királyok, Máriák, csak törmelék, balsors dirig darabja, nem vert hadak, csak súlyos vadpaták. Sok megfutó láb, zászló, sebb, kereszt, áldást hintő kezek, olyak leszünk, hűlt semmiből pallost suvogtató, levágott törzsek, népek, végtagok, fejek fölött Szentlélek vagy szekerce villantja szárnyát, megrepett szemgolyók, ruhák, redők, gazdátlan glóriák, halompahányba, összevisszaságba, olyak leszünk mi. Szétmáló művek. De zűrzavarban méltó rendre valló. Ki fejti meg hiányzó részeinket? Ki rakja össze, festi egészé? Ki lesz, ki bennünk majd felismeri egy ismeretlen mester kézvonását? Köszönöm szépen.